Hallomkorona tanös vénypannon halmán. A boldogasszony kápolna és a kilátó szomszédságában található létesítményt a Kisalföldi Erdőgazdaság építette azért, hogy a látogatók számára még vonzóbbá tegyék a domb turisztikai kínálatát. Az, hogy a Kisalföldi Erdőgazdaság kezelője a világörökség részét is képző pannonhalmi tájba található parkerdőnek, ez egy nagyon nemes feladat számunkra. Nemes feladat, ugyanakkor egy kihívás is. Egyszerre kell megfelelnünk két elvárásnak is. Egyszer az elvárások között meg kell említenem, hogy méltónak kell lennünk a több évszázados szakrális helyszínhez, valamint ezen kívül a közelmúltban épült modernkori fejlesztésekhez is. Kara Ákos, a térség országgyűlési képviselője elmondta, a pannonhalmi táj, az apátság és környéke mindig is kiemelkedő pont lesz a látnivalók sorában. A mostani lombkorona tanösvény átadójának a pillanatában már tovább gondolhatunk, előre gondolhatunk, hiszen hamarosan megkezdődik egy térségi tanúszoda építése Pannonhalmán, és a térségben jelenleg több mint 5 milliárd forint értékben folynak a vidéki településen beruházások. A földművelésügyi miniszter kiemelte, az állami erdőgazdaságok az elmúlt évek során sokat tettek az erdők világának megismertetéséért. 2010-ben a nemzetügyek kormánya célul tűzte ki azt, hogy erdeink legyenek bejárhatóak, ismerjük meg őket, hogy a magyar emberek, hogyha van egy kis idejük, akkor idehaza tudják eltölteni azt a szabadidőt, a sportolást, azt próbáljuk megtartani a magyar tájakon, a magyar vidéken. Egy ilyen létesítmény is bemutatja a hegy élővilágát, a dombvidéknek a szépségeit, a figyelmet rátereli azokra a növényekre, amelyek itt vannak velünk, gyakran nem is figyeljük mindig őket elég alaposan. Hortobágyi Ciril pannonhalmi főapát hangsúlyozta, mindig nagy öröm, ha Pannonhalma térsége, az apátság környezete fejlődni tud. Elsősorban azért, mert nem úgy tekintünk erre a helyre, hogy ez csupán a miénk, akik itt élünk, hanem az apátságnak a kapuja, a közvetlen környezete nyitva áll azok számára, akik ide akarnak jönni. A lombkorona sétány kilátópontként is működik, és kerekesszékkel is bejárható. Csak nem 80 méter hosszú, legmagasabb pontja pedig 14 méter. A beruházás 64 millió forintból készült el.